Ez a műsor nem jöhetett volna létre, ha nincs az Aquarius Aqua, a Veritas Gold ásványvíz gyártója. Vajon milyenek lennének a mindennapok mondjuk 50 évvel ezelőtt? Mi működött másképp? Mi változott? Készüljetek fel egy izgalmas időutazásra, mert a múlt és a jelen összehasonlítása következik. Erről szól a Flashback régen és most. Ja igen, ez meg én lennék. Tamás Anita vagyok. Végre itt a karácsony, elő a díszekkel. Már csak a csúcsdísz. Így, már készen is van. Hát nem gyönyörű? Még a kinti hideg ellenére is meleg érzések öntik el az embert. De régen vajon hogyan díszítettek? És honnan ered a karácsony története? Ugorjunk vissza az időben. Karácsony idején mindig is volt ünnep, például a pogány időkben a téli napfordulót ünnepelték ilyenkor. Rómában december 17 és 25-e között zajlott a Saturnália, ami a termékenység ünnepe volt. A mai értelemben vett keresztény karácsonyról a 4. század óta emlékezünk meg. Eredetileg december 25-e Jézus születésnapja. December 24-e böjti napnak számított, ugyanis ezáltal is testileg is próbáltak felkészülni az ünnepre. Tehát a 24. vacsora a sok helyen mákos tésztából vagy mákos gubából állt. Az advent időszak a számos kultúrában különböző hagyományokkal és szokásokkal fonódott össze. A magyar néphagyomány szerint karácsony napján lánynak, asszonynak nem volt szabad más házához menni, mert szerencsétlenséget vitt volna. Ezen a napon nem csak a családtagoknak, hanem a család javainak is a házban kellett lenniük. Ezért az adventi időszakban a kölcsönkért tárgyakat, eszközöket visszaadták. Karácsonyt megelőzi egy 4 hetes készületi időszak, amit adventnek hívunk, tehát az Úr eljövetele latin kifejezésből származik ez. Az egyik fontos ünnepe volt ennek az időszaknak december 13-a Luca napja, ami pedig azért kapott ilyen hangsúlyt, mert a korábbi naptárban még, tehát a középkorban, amit használtak, akkor ez volt az évnek a legsötétebb napja. És ugye a Luca, lux, tehát a fényesség szóból származik ez a név, és ezért kötődött nagyon sok hiedelem. Tehát például pogácsát szoktak ilyenkor sütni, és van, hogy némelyik pogácsába pénzt rejtenek el, de olyat, és aki azt megtalálja, az szerencsés lesz, de olyan is volt, hogy mindenki választott egy-egy pogácsát, és egy kis tollat rakott, szúrta a tetejébe, és úgy vélték, hogy ha az megég, akkor az illető beteg lesz a következő évben. A Luca szék ácsolása is ehhez a naphoz kötődik. A széket Luca napján kezdték el ácsolni, és karácsony estéjén készültek el vele. Erre felállva az éjféli misén megláthatták a boszorkányokat. A karácsonyfa állítás hagyománya viszont nem hozzánk köthető. Az első karácsonyfát 1419-ben egy német pék állította, amit magvakkal és gyümölccsel díszített. A gyertya csak a 18. században, a díszek pedig a 19. században kerültek rá. Na de akkor hogyan terjedt el hazánkban? Nagyon fontos szerepe volt ebben az első világháborúnak, ugyanis a katonák a fronton találkoztak vele sok helyen, és amikor hazatértek, akkor honosították meg ezt a szokást. Korábban inkább csak egy kis zöld ágat vittek be a szobába, ami szintén Jézus Krisztust jelképezte, tehát az öröklétet, ez az örökzöld ág.
Változik a világ, s a karácsony manapság már októberben elkezdődik. Természetesen nem árt időben beszerezni, amivel meg szeretnénk lepni szeretteinket, s nem az utolsó pillanatra hagyni. Szenteste mindenki megkapja az ajándékát. Néha nem is az számít, örül-e majd neki a másik, hasznos-e, amit vett, hanem hogy legyen sok és lehetőleg drága. Na, álljunk meg egy percre. A mai rohanó világban törvényszerű, hogy a régmúlt hangulatos karácsonyai eltűnjenek? Nem. Tény, hogy a nagy karácsonyi leárazások igen vonzóvá teszik a termékeket, de gondoljunk szeretteinkre, és olyan ajándékot választunk, mellyel tényleg örömet szerezhetünk. Hisz ez a karácsony egyik legfontosabb üzenete. Örömet szerezni és örülni annak, hogy együtt vagyunk, együtt lehetünk azokkal, akiket szeretünk. A jövő héten egy újabb időutazásra készülök. Tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok! Ez a műsor nem jöhetett volna létre, ha nincs az Aquarius Aqua, a Veritas Gold ásványvíz gyártója.